Folytatjuk interjú sorozatunkat, ma Nagy Búcsúval beszélgetünk. Sziasztok! Szia, mesélj nekünk egy kicsit, hogy kerültél kapcsolatba a kerékpársporttal? Egy kollégámmal, akivel jó barátok is vagyunk, eljárogattunk az ország különböző területére kerékpározni. Aztán egy versenyre is elmentem, megtetszett, elég gyorsan sikerült haladnom, úgyhogy így úgy gondoltam, hogy idős fejjel is belevágok. Jelenlegi csapatodba hogy kerültél be? Igazából mivel Szegedi a kollégám, és Csabi szerelte a gépeinket a prologban, így megbeszéltük egy idő után, hogy Elitbe is elindulok, nem csak amatőrben. Tavalyi évedet hogy értékelnéd, hogy sikerült? Sikeres volt, időfutamokon elég jól szerepeltem, mezőnyversenyeken sajnos nem is nagyon volt lehetőségem indulni, így nem tudtam bizonyítani, de az idén majd megpróbáljuk ezt is. Ha vissza tudnál menni az időben, min változtatnál? Vissza tudnék menni az időben, akkor korábban kezdenék el kerékpározni. Van olyan verseny, amire szívesen visszaemlékszel és megosztanád velünk? Igazán talán az időfutam OB-ra emlékszem, és jelen pillanatban a legszívesebben amatőrben indultam, és sikerült megnyerni tavaly a férfi felnőtt kategóriát. Hogy érzed Jó, magad? hogy nem a nőit. Szóval, hogy érzed magad a csapatban? Milyen a hangulat? Nagyon jó a hangulat, én is igazából visszafiatalodtam, úgy érzem, és mivel még sokat kell tanulnom, nem vagyok tapasztalt, így gyakorlatilag szerintem a csapat részével tudok válni így is. Szerinted mi kellene ahhoz, hogy igazán jó kerékpáros váljék belőled? Egy időgép, minimum 20 év vissza, vagy 25, és akkor a tehetségemet rendesebben ki tudnám használni. Családoddal hogy tudod tartani a kapcsolatot? Hát ugye szüleimre gondolsz, vagy a gyerekeimre, igazából 4 gyerekem van, most nagyon hiányoznak, és hát gyakorlatilag Messenger, Skype, stb. Tehát multimédia. Mikor döntötted el, hogy te ezzel a sporttal szeretnél foglalkozni? Hát a sporttal gyakorlatilag 2010-ben, amikor ráültem egy országúti gépre, akkor éreztem, hogy ez tetszik nekem, és csinálni kell. Napról napra mekkora áldozatot igényel ez a sport számodra? Nagyon nagyot, hiszen komoly állásom van, és ugye a család mellett azért ez nagyon nagy áldozatokat kíván. Mit gondolsz, szerinted érdemes felrakni mindent egy lapra a kerékpár sportban? Igazán azt gondolom, hogy egy hosszú folyamat előtt állunk Magyarországon. Ez most nehezen kijelenthető, de azt gondolom, hogy aki fiatal és tehetséges, az tegyen fel és csinálja a sportból megélni, gyakorlatilag a hobbiából az embernek mindenképpen megéri. Egyetlen egy kérdésem van még hátra, 200 méter van a célig, mire gondolsz? Fájjon. Köszönjük szépen! Szívesen. Sziasztok!